nem vett észre. Úgy őszintén nem rossz volt. Szóhi emberek, ez egy újabb World of Tanks videó. És ezúttal a TVP-VTO konceptet fogom szemügyre venni. És hogy idős foroljak, csata közben fogom mondani a tankról a dolgokat. Ez az ilyen 10. Yay. Total Stock TVP-VTO. Semmi másra nem számítottam, mint erre. Csak is ezt akartam. Szóval, miért is ez a tank a legszarabb tier 8-ban? Kezdjük ott, hogy elég chunky, szóval kicsit sem apró termetű tank. És papír. Szóval könnyű eltalálni. Hiába elég fürge, főleg a top motrával. Mert a top motor az tényleg nagyon-nagyon jó. Viszont hát egy ekkora tankot akármi eltalál. Meg be is ütik, meg high explosive-ról nem is beszélek a beütésnél, ha már ott tartok. És akkor az artikat meg sem említem. Szóval értitek, hogy hol a gond? És az alaptorony az sok mindent veszít a toptoronyhoz képest, viszont nyer 2 fokos ágyós ügyelést. Viszont, hogyha azt veszem, hogy a top toronnyal több HP-m lesz, jobb forgási sebessége a toronynak, jobb tűzgyorsaság, jobb gun handling, azt hiszem. Viszont csak 6 fokos ágyós ügyelés, akkor nem tudom, hogy melyik jobban megérős. De tényleg, ez a tank, ez egyszerűen annyira crackes, hogy egyszerűen nincsen jó setup rá. Vannak különböző setupok rá, például a alaptorony 88-as ágyú, vagy toptorony 105-ös ágyú. Viszont ettől függetlenül nincs tényleg jó setup, csak így van választék, hogy mennyire akar szar lenni, vagy sem. És hát ez a tanknak a gyenge, hogy nincsen rá semmi jó setup. Viszont én a T40-es tornyot fogom használni a 105-ös ágyúval. Magyarul nagy dur, viszont szar gun handling és kettővel kevesebb ágyús ölés, mint ezzel a toronnyal lenne. Mondjuk azt hiszem, hogy ezzel a toronnyal az az ágyú 5 fokos ágyús ölés, szóval lényegében nyerek 1 fokot, de az aztán nagyon nem segít sokat rajtam, főleg ezen a tankon nem. És most igazából fogalmam sincs, hogy mit csinálok. Hogyha lenne páncélom, akkor tudnék rásolni, viszont úgy őszintén semmim nincs. Ez az még kempelő Revalorisz is van. Egyébként én használok Coated Optics-ot, szóval valamit éről látótávom. Valamit. De így is borzasztó látótávolságom van, szóval spotolásra még csak kicsit sem vagyok alkalmas. Ez szomorú. És igazából semmit nem tudok csinálni ezzel a tankkal. Szóval tényleg annyira szar a krúm, hogy nagyon sok mindent tényleg nem lehet csinálni ezzel. Oké. Most elég szar szituációban vagyok. Oké, soha nem hittem volna, hogy pattintok ezzel a tankkal valaha is.
Nem baj. Mentségemre szóljon, hogy a legszarabb 8-as tankkal vagyok. Nem baj, addig nézem, hogy mit csinálnak a csapattársaim. Nagyon másul se tudok csinálni. Szóval, megnyertük a csatát, és nem én voltam a legszarabb. Ez már önmagában egy díjat érdemelne, szerintem. De azért megnézem, hogy mennyi a látótávom. 368. Hát igazából nem borzasztó. Viszont... Hát... Jónak sem mondanám. Nem vagy lesz ez. Sokkal jobb is. Oké, második menet. Tegnap egyébként mentem egy igen jó menetet. Nagyjából 2000 damage-em volt, és igazából annak a fele az kempelésből állt, mert hát a RNG velem nem volt kegyes, és minden lövést mellé lőttem, míg a ellenfelek minden lövést betaláltak, és ez így nem volt jó, és kempelve nagyjából jött több mint ezret lesebeztem, szóval nagyon jó menet volt. Na itt mit csináljak? Elmehetnék a domb felé. Viszont az nem tudom, hogy mennyire jó ötlet. Elmehetnék erre felé, ami egyáltalán nem jó ötlet, és mehetek középre. Ami a legkevésbé jó ötlet, szóval megyek a... oda. Legalább az említést nem éltó jó hír, hogy egy harti van mindkét csapatban. Legalább nem fognak meggangbangelni engem az artik. Remélem. Nem úgy, mint tegnap, hogy egymás után többször 400-500-akat kaptam. Nem is tartottam ki sokáig, és nulla damage-en végeztem, mert egyszerűen annyira leggangbangeltek a artik, hogy az hihetetlen. Pedig a szituációt nézve, hogyha az artik nem gangbangeltek volna engem le, akkor egy ilyen 1000 fölött simán tudtam volna sebezni. És hát az volt az a menet, amikor azt mondtam, hogy oké, artikat feljelentem először. Oké, halott vagyok. Jól van, akkor ezt itt a menetet szépen elfelejtsük, mivel ezt sehol se nyertük volna meg, szóval menjünk egy következő csatát. Remélem matrosok ellen dob be. Azok ellen legalább tudok is mit kezdeni. Ami szomorú, mert egy 8-as tankról beszélek. Mert a TVPV-tó elvileg 8-as tank. Elvileg. És erre 9-esek ellen dob be. Pedig így... a legközelebbi tank ehhez a Skoda T40. Ami 6-os. És 6-os szinten sem a legjobb. Erre ez itt van 8-ason. Most kezdjek valamit vele. Ez egyszerűen nem lehet itt kezdeni. Ez olyan, mint hogyha a T-34-85-öt felvinnénk Tier 8-ba. Viszont mondjuk 105-ös ágyú lenne rajta. Szóval a T-34-105 lenne és ennyi. Konkrétan ez történik ezzel a tankkal. Mit kezdjek ezzel? Semmit nem tudok ezzel mit kezdeni. Nem baj, valamit mégiscsak muszáj lesz. Mert nagyon át akarom magamat estetni ezen a szaron. Valószínűleg nem fogom eladni, mert amúgy sincs sok tankom, szóval miért is ne tartanám meg. Majd ugye lesz valami jobb, majd pedig ennél csak jobb lesz, akkor majd eladom egy kis extra pénzért.
Tudtam sebezni. Oké, most már örömmel fogok meghalni. Most már nem számít semmi. Főleg azért, mert nem is vagyok jó játékos, kezdjük ott. Másik az, hogy szartankkal vagyok. Folytassuk itt. RNG sincs velem. És ezt be se lövöm. Nem, hogy átlönni a sziklán valamilyen úton módon. El se találom, nem, hogy be se lövöm. Na gyere. Gyerünk! Hihetetlen, hogy mennyire szar ez az ágyú. Nem vett észre. Úgy őszintén nem rossz volt. Mit csinálok rosszul? De én tényleg nem értem, mit csinálok rosszul. Nincs jó ágyúm ahhoz, hogy tudjam sebezni az ellenfeleket. Nincs páncélom ahhoz, hogy akármit is felfogjanak, akármit is felfogjak. Nem vagyok elég mobilis ahhoz, hogy akármit is csináljak. Szar a króm. Mit kéne csinálnom ezzel a tankkal? De úgy őszintén, mit kéne csinálnom ezzel a tankkal? Oké, veszem a fullos tankot, úgy ahogy én tervezem. És akkor így nézem, 1821 DPM. Oké, valamennyire használható. 0,38 szórás használható. Oké, jó, az tök jó, minden fasza, erre így... Nézem a mobilitást, 19,21-es lóerőtonna arány, használható, viszont hogyha azt nézem, hogy mennyire kurvára papírtank, és csak 50 a max sebessége, ez egyáltalán nem oké. Ez a tank így nem tud csinálni semmit. Semmire nem jó ez a tank. Valamit mégiscsak így kéne találnom. Hogy valamit tudjak kezdeni, mert tényleg ki kéne valamit találnom, hogy tudjak ezzel mit kezdeni. És hatosok ellen bedobott a matchmaking. Fogadjunk, hogy elvesszük. Én abba fogadok, hogy el fogjuk veszteni. Ugye eddigi meneteim az mind maximum hetesek ellen voltak, majd hogyha azt hiszem, akkor minimum hetesek és maximum tízesek. Ez az első, hogy ezt a tankot hatosok ellen kipróbálom. Fogadjunk, hogy el fogjuk veszteni. Megmernék rá esküdni arra, hogy ezt el fogjuk veszteni. Ezért is nem tudok örülni annak, hogy hatosok ellen megyek. Mert hiába, hogy hatosok. De ki tudja, hogy milyen hülye csapattársaim lesznek. Szóval inkább nem örülök annak, hogy hatosok ellen kerülök. Mert tényleg biztos elvesszük. Én a csapattársaimban már nem is bízok. Hülyeség lenne bízni csapattársakban. És akartok röhögni? A TVP az lényegében ugyanaz, mint az MBT. Tank se obecne hopózsi ki. Az általános célú használatú tank. Ami lényegében az MBT. Szóval ez a szar MBT-nek van számítva.
Ennél röhelyesebb dolgot szerintem még nem basztatok. Ez az. Örülök neki. Artik, nem akartok rám baszni? Érdekes, Artik még nem szabtak le ide. Ez az, Burask meghalt. Viszont már csak 241 HP-n van. Az aztán nem sok mindenre elég. És mint mondtam, valószínűleg el is fogjuk veszteni, mert... Hú, jaj, szegény. Láttátok, hogy mennyit kapott? Az a baj, hogy belém is akármikor csaphat egy arti, szóval inkább... arti coverbe megyek. Mert megpróbálok arti coverbe lenni. Akkor inkább így fogalmazok. Jól van. Most így nagyon koncentrálok arra, hogy nem is ide figyelnek. Oké, Peter egyáltalán nem ide figyel. Szofi. Ó, várjál. Noha, elfelejtettem, hogy elvesztettük a midet. Na hoppá! Na nem megmondtam, hogy el fogjuk veszteni? Most mindenki tartozik el egy sörrel. Egyszer kerül a hatosok ellen ezzel a szarral, azt is elvesszük. Fúha! Ez a grind, ez retkesül fájdalmas lesz, van egy olyan érzésem. Na mindegy. Ennyi ez a videó, ha tetszett, like, ha nem dislike, aki akar fel is iratkozhat, és kívánjatok sok szerencsét, jó RNG-t, meg legfőképpen nagyon-nagyon sok türelmet ehhez a tankhoz. Csősztök!